Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit Somával, és bár egy nagyon csodálatos japán autó mellett állunk, aki kicsit jobban figyel, az láthatja a rendszám táblából, hogy ezt itt a nem annyira meleg Dubájban sikerült megszereznünk. Nem is igazán igen. Dubájban, bár Dubái a rendszám, hanem Fudzsairába. Vissza kellett térnünk ide a másik oldalra, hiszen nagyon vicces sztoriba keveredtünk Somával, ugyanis egy japán kapcsolatunk, akit valószínűleg egyébként már megismerhettetek, Kuro a Mercedesével, meg az Audijával. Ő, aki nem beszél semmilyen nyelven, csak japánul, na neki vannak mindenféle haverjai a világban, ahogy mi is vagyunk azok, igen. Mondhatjuk azt. És amikor megtudta a képek alapján, hogy itt vagyunk, akkor mondta, hogy jó, hát ő tele van UE is haverokkal, igen. És akkor keressük meg Ahmedet, mert Ahmednek igen. Van egy-két csodája. Ezek közül a csodák közül, amik itt a garázsban állnak a háttérben, több mindent fogunk kipróbálni Somával, de első körben nézzük meg ezt az R34-et, amit egyébként láttunk sokat Japánban, de ennyire részletesen, ahogy most be fogjuk mutatni, valószínűleg nem mutattuk be, igen. Hiszen hanem pedig elég sok Nissan termékkel és Nissan különlegességgel foglalkoztunk, de valahogy a Fast and Furious-ből is Brian autójaként ismert R34-ről sokat mesélt a Soma, és most is fog mindjárt mesélni, de nem láttuk ennyire részletesen. Mit kell tudnunk magáról az R34-ről, meg egy picit akkor azért a GTR fogalmába is vezess be a nézőket, kérlek. Hát ugye az R34 az már azért a sokadik generációja a GTR szériának, ugye ez először a Nissan 2000 GTR címszó alatt látott napvilágot az a fogalom, hogy GTR, amivel ugye versenyeztek gyakorlatilag, tehát erre az autóra, ezekre az autókra épült rá az a versenyautó, amivel ugye Nissan versenyzett a túra autó kategóriába Japánba. És hát ugye, ahogy léphettünk előre a generációkkal, Skyline-ból volt több köztes generáció, tehát amit már R-szériának hívtak, hogy ugye R30, 31, 32, 33, 34, viszont a GTR fogalma az gyakorlatilag csak az R32-nél tért vissza. A 31-nél van vita, de hogy az nem hivatalosan GTR volt, de az is már egy ilyen GTR-A, az már így az előszele volt az R32-nek, hogy valami nagy durránás vissza fog jönni, ugyanis itt 10 éveket hagyott ki a Nissan a GTR szériájából, miközben egyébként volt 3 köztes széria, úgyhogy itt senki nem értette, hogy mi történik, de aztán ugye az R32-vel berobbant újra a GTR köztudatba, végigvertek mindenkit, 50 győzelmet hozott el zsinórba, gyakorlatilag itt kapta meg a 32 GTR a Godzilla címszót, amit utána, hát mondhatni helytelenül, de tovább emeltek a 33-ra, 34-re és végül is a 35-re is. Itt, bocsánat, hogy belekötök, itt azt mondják, hogy a Godzilla Returns a név, talán. A 34-nél? Igen, hallottam ilyet. Vagy Igen. Tehát, hogy azért azt gondolom én is, hogy ez sok autóra rá lehet húzni. Eredetileg nyilván a 32 érdemelte ki ezt a pozíciót, de azért azt gondolom, hogy a 34-re meg a 35-re is joggal mondják azt, hogy Godzilla, főleg amilyen teljesítményeket meg vezethetőséget hoznak ki belőle. Ha már GTR is visszatértünk a 32, 33, ez ugye a 34-es generáció, összességében nem sokat faragtak a hajtásláncon és a motoron a 32-t vagy 32-től számítva, tehát igazából a 32-ből belerakták az RB26 DET motort, ami egy 2.6-os, sorhatos, dupla turbós motor, összkerékmeghajtással, és hát ilyen okos diffik vannak benne, ezen faragtak, ugyanis az R34-ben már elektromosan is beleszól a nyomatéknak az elosztásában az első és hátsó tengely között, és ezt ugye az R35-ben még tovább faragták, tehát ott már nagyon-nagyon durva tapadási eredményeket lehet kihozni azzal, hogy okosan hajtja a 4 kereket, nem úgy, mint Tóth az anyjának, mint mondjuk egy Subaru, vagy egy Evo, vagy egy Quattro, hogy mechanikus, jó ez, hanem itt azért tényleg van benne okosság. Úgyhogy gyakorlatilag a motor, meg a motortér is, motorkinézet, motorburkolat az a 32 óta ugyanígy néz ki. Hivatalosan ez a motor egyébként 286 lóerőt tudott Japán belpiacon. Mert ugye ez volt a megállapodás. Ez volt ugye a Gentleman's Agreement, ami a nagyobb japán gyártók között szólt, hogy hát kicsit erősek lettek, elszaladt velünk a ló, és vissza kéne venni a pofánkból, hogy ne halljanak meg az emberek. Ezért mindenki megállapított, hogy papíron nem csinálnak erősebb autót, majd a valóságban megszületett a 2JZ, a Suprával, megszületett az RX-7, megszületett az R34,
És hát ezek a valóságban... Igen, és mindenki állít, hogy ez csak 286 lóerő, de kicsit gyanús, amikor mondjuk egy 20 éves gyári autót padra teszel, és 360 lóerő jön ki belőle, tehát hogy azért ezt így érdekes. Szerintem mindenki tudta, hogy mi történik, de igazából nem zavart senkit, úgyhogy papíron ez is annyi, mint a többi, motorikusan még nincs hozzányúlva, bár ugye a tulajtól kaptunk egy kis fülest, hogy azért itt tervez injektorcserét, turbócserét, meg egy piggyback EQ-t be szeretne kötni, hogy egy kicsit felpesdítse a lovakat itt a motortérben, de alapvetően ez most még egy gyári motor, papíron 286 lóerővel, a valóságban valahogy 340 körül, ezt soha nem tudni, bár itt mondjuk 50 fok van, úgyhogy itt lehet, hogy csak 310. Igen. Egy biztos, a gyári adatot tudja. Az, hogy milyen állapotban van, nekem nyilván az volt az első kérdésem hozzá, és azt mondta, hogy igazándiból nem kellett azóta foglalkozni vele, mióta áthozatta Japánból, és vannak benne azért egyedi dolgok, például ez a zöld színű karbon takarólemez, ami egyébként ugye rajta van minden autón, de a legtöbben ugye fekete. Igen. Mondta, hogy egy van ezüst valahol Angliában, igen. És az övé az egyetlen, ami zöld karbon. Így van. Csak hogy legyen 1/1-es. Igen. Ha megnézitek, még a kitámasztó is karbon, és nem matricából karbon. Igen. És tehát, hogyha nem tudnád, hogy mi az, amit látsz és nézel, akkor azért ide is van a fehérre, hogy Build by Legends, tehát ilyen diszkréten és szerényen, száraz karbon, és hogy kézzel készült. Azt gondolom, hogy amit meg lehet tudni egy kitámasztóról, azt megtudtuk ebből a 3 jelzőből. Úgyhogy igen, ahogy Bézé is említette, nagyon-nagyon sok egyedi dolog van az autón, viszont ez az autó eredetileg is GTR-ként látott napvilágot, úgy vásárolta meg a tulaj, és az összes Mainz kiegészítőt, az gyakorlatilag ő gyűjtötte össze, majd ezt is meg fogjuk említeni, hogy elmebeteg gyűjteménye van a csávónak, tehát ilyen az, hogy R33-hoz Tomica-ira műszercsoport, amiből 12 van a világon, 2 ott van fönnáll bedobozolva, a harmadik pedig a haverjánál, tehát marad 9. Ilyen apróságok, ez az autó is tele van ilyen extrém dolgokkal, mint például ez a légterelő, amiből 6 darabot készített a Mainz. Halkan megjegyzem, zöld karbon. Igen, csak és kizárólag a referencia sókárjaikra számozva van, ez a 2-es számú pár a 6 darabból, úgyhogy már csak 5 van valahol a világban. Ugyanez a helyzet a felnivel, amit a Mainz adott le egy 20 szettes felnirendelést a BBS felé. Ez azért különleges ez a felni, mert ez pontosan úgy van gyártva, hogy tökéletes legyen a R34-nek a futóműgeometriájához, és egy nagyon érdekes mérete van, amin azért megakadt nekem is a szemem, hogy 10,2 széles. Tehát, hogy azért ez nem egy standard szám, igen. Vagy kerek, vagy félszámokat szoktak szélességre megadni, de hát gondolom így jött ki a matek, úgyhogy a BBS meg legyártotta. Ennyi. Hát pont ettől lett különleges, mert ha csak 20 szett van és nálad van az egyik, akkor az megint csak emeli a játékértékét. Igen. Egyébként nyilván ilyenkor nekem szóba kerül, hogyha ezt leérinted valahova, hogy, hát akkor sírva fakadsz. Igen, meg hogy nem jönnél ki vele az utcára, de azt mondja egyébként Ahmed, hogy egy évi 4-5 alkalommal azért itt Fujaira környékén a hegyekben vezetgeti, és ugye láttuk mi azokat az utakat. De ezt kiviszed a körútra? Szívgőrsöt kapsz a szomorúságtól. Nem. Itt a jó minőségű hegyi útra talán. Igen, ahol nincs se só, se kátyú, se dzsuva, se semmi. Úgyhogy, és ha megyünk tovább az egyedi dolgok listáján, Mainz karbon zöld árnyalatú tükör, és elmondta a különbséget is, a sötét zöld árnyalatú karbon Mainz kiegészítő az első verziós, a világos zöld pedig második verziós, tehát hogy több verzió van, nem csak egy. Ott változtattak árnyalatot, hogy nehogy ugyanolyan legyen mindegyik. Jó, ezt egyébként annó, amikor figyeltem a Dumáidat Japánba, hogy itt akár csak az alapautónál, hogy sima, meg Series van, meg V1, V-Spec 1, V-Spec 2, tehát egyébként azért a Nissan is szórakozott ezzel, hogy igen. Mindent próbálkozott. Így van. Akkor miért csodálkozunk, hogy egy tuning cég is hülyének csinálja? Hát persze, hát én is ezt csinálnám, hülye lennék nem ezt csinálni. Ennyi. Minél jobban felszabdalom a portékámat, annál exkluzívabbnak hat. Ez az. Igen, úgyhogy ennyi, jól csinálta. Ez nem gyári, ez már az úriember faragta ide, hogy pariban legyen az zöld tükörrel. Zseniális, hogyha még egy kicsit hátrébb, igen. Hát annyi, a hátrén akartam mondani, azért a szárny is zöld karbon. Igen, folytattam volna, hogy és itt jön ki a különbség, majd a nézők biztosan fogják látni, hogy ez egy V2 zöld karbon, hiszen világosabb, persze, gondolom teljesen egyértelmű. Tehát látom, Viktor, te is látod, tehát igazából vak, aki nem látja. Ez egy V1,
ez is V1, ez pedig egy V2, mind-mind Mainz kiegészítő, egy diszkrét Tommy Kahira logó, ha így a Mainz nem lenne elég, meg ezek a tömeggyártott cikkek, amivel tele van pakolva az autó, akkor még azért ez itt van. Megkérdezted, hogy mi a nagyságrendben? Mármint árban? Aha. Hát azt mondta, hogy nem nagyon tud árakat mondani, mert nincs eladó. A Felnire tudott mondani, hogy ha van eladó, az körülbelül egy ilyen mit mondott dirhamba? Hát egy 17 000 dollárra jött ki a szett. Aha. Ha jó. Van. Az jó. Mondta, hogy ami annyira nem durva, de hát nincs. Tehát most lehet mondani, hogy hát azért nem olcsó. Durva, de amúgy tehát lehet másik Felnit is ennyiért venni, tehát hogy HR vagy egy Vetsportot, hogyha, tehát ezek durva Felnikért nem annyira durva számok, de hát itt ugye azzal van a probléma, hogy nincs. Tehát hiába van neked 20 000 dollárod Felnire, nem fogod tudni megvenni, mert nincs eladó. Megakasztottalak, bocsánat, a kipufogónál. Igen, pont azzal akartam folytatni, hogy ez is egy Mainz kipufogó rendszer. Gyakorlatilag, tehát szerencsés vagy, hogyha egy emberöltő alatt találsz. Ez egy szintén titánium kipufogó rendszer, tehát csak így a teljesség igénye miatt. De nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi a hangja lesz vele, az a helyzet, mert hogy nem hallottuk beindítva. Mi amikor kiállt hallottuk, és alapvetően egészen kis csöndes. Tehát igen. Egyébként nincs túl spilázva. Mondjuk a két turbó azért az sokat lefog a hangból. Igen. Mert akik nem szakavatottak, annak elmondom, hogy azért a turbó meg a turbina oldal az nagyon sokat elnyel a hangból, úgymond egy kipufogó dobként funkcionál. Tehát a turbós autónál azért egy-két átmenő dobot aláraksz egy kocsinak, akkor teljesen csendes lesz. Tehát nekem sem hangosabb a GS alapjáraton, mint gyárilag mondjuk. Csak egy kicsit, nagyon kicsit. Ami még egyébként érdekes, és Viktor ide be tudja vágni, hogy van fönt a műhelynél ilyen kis bulihely, ahol hetente a haverokkal szoktak, és nem piázgatni, mert ugye ez itt nem az ország, hanem igen, csak... hát mondjuk beltérben lehet, mert ott nem látja Ott nem látja állak, de akkor igen. Is én úgy érzem, hogy ők nem piázgatnak, hanem csak beszélgetnek. Valószínűleg igen. És lent állnak az autók, a csapat együtt bérli egyébként a műhelyt, és akkor lent állnak a különböző autók, amik hát mindegyik Suzuki Swift, és tele van, ahogy Csoma is mondta, mindenféle relikviákkal, meg olyan egyedi cuccokkal. És azt is érdemes lesz megmutatni. Igen, és hozott nekem rögtön egy ajándékot, hogy neki megtiszteltetés, így jöttünk forgatni. Igen. Mondtuk, hogy ő picit folytva ül a lovon, mert mi vagyunk elájúva, hogy egyáltalán ilyen lehetőségünk van. Igen. Egyébként ez kicsit hasonló érzés, mint Japánban, hogy igen. Ott is igen. Igazából nekünk megtiszteltetés, hogy ott lehetünk, és ők vannak oda azért, hogy mi ott vagyunk. Tehát igen, ilyen érthetetlen. És egy titánium GTR váltógombot kaptam meg, minden kiegészítőt, amit mondtam, hogy miután nekem most ugye nincsen saját autóm, ezért majd Soma egyik járművébe fogjuk beegyezteni. Lesz valamelyik Lexusba egy GTR-es váltógomb. És szarok rá, mit gondol erről. Na, még a belteret megmutatom, mert ott is van egy-két fincsi dolog. Ugyanis könyöklő aláírva Mainz. Nizmós, hát ez igazából csak egy kis jópofa szivargyújtó. Mainz kulcstartó, már ezt sem gyártják, ez elvileg az R34 gyári motorvezérlőnek tehát a memóriája, a romja. Már ezt se gyártják. Titánium kulcs, szintén Mainz-tól, valószínűleg ez még nincs megcsinálva, nem csak kiegészítő. Mainz tükör. Tehát ezek mind olyan dolgok, amiket tudod, felmész a nyílpiacra és meg tudsz venni tök olcsón. És a műszerfalból egyetlen egy darab van az egész világon. Ilyen árnyalatban. Zöldben csak egy darab van, és az itt van. És látom az én két szememmel. Hihetetlen. És ha megkérdeznétek, hogy ő milyen sejk, vagy ja, igen, ez a legjobb melyik gyémánybánya az övé a környéken, akkor a legszomorúbb információ az egészben, hogy ő itt egy rendőr. Amit még egyszer hangsúlyozom, egy rendőr. Oké, tiszt, tehát hogy mondta, hogy elvégezte a főiskolát, és utána végig járta a ranglétrát, és most már major, tehát most már a captain fölött van. Megkérdeztem, hogy milyen a bevétel, és azt mondja, hogy nagyon rendben van, nem vélt ugye ezeket a kocsikat fenntartani, meg tulajdonolni. És egyébként meg az van, hogy azt mondta, hogy ő alapvetően büszke rá, csak azért nem szereti mondani, mert hogy a legtöbb országban a rendőröket nem szeretik, lenézik, haragszanak rájuk, de mondtam, hogy de itt azért óriási respekt van feléjük. Persze. És mondta, hogy igen, itt természetesen jó, csak hát, hogy imád utazni,
imádja az autókat, imád versenyezni, és azt mondja, hogy annyira internacionálisan nem szereti mondani, hogy ő rendőr. Egyébként ezt valahol teljesen meg tudom érteni, mert azért elég rossz megvilágításba helyezik a rendőröket a világ legtöbb táján. Hozzáteszem, sok helyen tesznek érte. Igen. Azért azt is bár tegyük egyébként hozzá. vicces, mert a japán rendőrös esetünknél is kiderült azért az egyikkel, akivel összehaverkodtál, hogy az is driftelgett. Tehát, hogy azért van, igen, és azt szerintem be sem volt vágva sehova, hogy miközben ott írták volna a bírságot, csak azt is valahogy sikerült megúszni. Ott közben mondta a csávó, hogy ja, neki egy A31-es Cefirója van, amivel ő driftelget. Igen. Illetve nem mondta, én kérdeztem meg tőle, hogy na és Dori? Én meg így, sometimes. Szóval igen. Na, úgyhogy... Soha rosszabb rendőröket. Igen, újabb rendőr haverunk van. Mindjárt jön Ahmed, és viszi egy kört Somát, és akkor megnézzük, milyen menet közben a kocsi. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Car properly, because I heard in Dubai the cops and the speed limits are very strict. Yeah, I drive it slowly and never be very fast. And when I go fast, I will go to track, but not in this car. Other car. Yeah. Okay. Yeah. But on the, let's say, on the mountain roads, you can push a little bit, yes, or yes. it's only yeah. forbidden and you go to jail directly. I push it a little bit and a little bit. If I feel no speed camera, like good road, no people there. Okay, yeah. so you can, but you have to be very careful. Sure, yeah. Okay. Because you are responsible about the life of the people. Yeah, sure. The right qualities is very good. Yeah, you mentioned that this is a more advanced suspension than Oatlin's. Yes. But I really feel it. Yeah, I like it a lot. This I bring it from Japan and I fix it here. It's very soft, but at the same time you can feel it. Yes. It holds the car very well. Right. It's so smooth. Yeah, so smooth. Oh, the tires are loud. The tire is very noisy. Yeah. See the cups there. Yeah. I know Nankang and I had a similar experience. Yes. So. Inshallah soon I will change it. I will put like a Bridgestone or a Michelin tire. Yeah. To keep it quiet. Yeah. So if you drive it, you will feel the transmission, the steering wheel. Yeah, it's very smooth. It's a GTR. Yeah, but not like other GTRs. Some GTRs, it's like feel drive old car. This you feel drive like a new car. You said only 26,000 miles? Yes, 26,000 kilometers. Kilometers? Yes. So 19,000 miles? Yeah. That's correct? It's so smooth. Stock. Yeah. Smooth, very smooth. The feeling is just perfect. Yeah. When we was in Japan, and also I drove an Subaru GC 8 Group N. Okay, oh nice. I mentioned over there, it's the balance
how Japanese manufacturers and Japanese tuning companies it's keeping the car in perfect balance. It's very hard to understand for European people. Right, yeah. Because in Europe, everybody, I want big horsepower, but nothing else. Yes. Shitty brakes, shitty tires, shitty suspension. And we get used to it. So in Europe is normal. Yeah, my car has 500 horsepower, but it handles like shit. Yeah. And in Japan and Japanese cars, especially in the stock form, it's perfect. You're right. But obviously it's harder to flex with, oh, I have an expensive transmission, an expensive suspension, because other people will be like, okay, and why is it special? But if you say I have 1,000 horsepower, everybody will go like, oh my god! Right. So yeah. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a JátékNet. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A sebesség támogatója a Bex csapágy webáruháza. Also the shape of the car outside, the downforce for handling. Yeah. You put 1,000 horsepower and stock body. You can handle it in the truck. Yeah, it won't Yes. flex and won't go sideways because of the chassis is not rigid enough. Yeah, these are great cars, and it will never rust away in this weather. Yeah. No. Because you have crazy temperatures. Yeah. In Dubai, you have, as I saw, you have a very great car community, especially on Japan cars. Right. Yeah. And I also checked, Japanese cars are so cheap comparing to the European prices. Yes. So you can basically almost buy at the same price as from Japan. Yes. Maybe 10 or 20% higher. Right. Yeah. It's very strange. You know the GDM cars, easy to modify and Yes. easy to get the parts sometime. And European, it's hard and expensive parts to modify. In Europe is completely the opposite. Yes. You can have an RS6 and make 1,000 horsepower very achievably, because there's a lot of tuning companies and stuff for do it for you. Yes. And Japanese cars are expensive because there is no knowledge and no parts and they are far away. Yes. So yes. yeah. And in stock form, a GTR 34, how much does it cost in the UAE in a stock form for like 100,000 kilometers in mileage? Just a regular one, without V-Spec, without Nismo. And Yeah, regular, like above 350,000 dirhams. 350,000. Depend the condition, the color of the car, the interior. But Toyota Supras are very expensive also here. Yeah, but not same the GTR. Before I have Toyota Supra, it's good car, but I don't like how you sit inside and How it handles. How it handles, yeah. Yeah, it's not comparing with the GTR. it's not a GTR. Yeah. It's like a GT car. It's a Right. ground tour. So Grand Tour. yeah, it's good for making power because the chassis is very Very easy to make very power. easy to make yeah. power. Yeah. Thank you for the experience, my No, friend. it's okay. It's my pleasure. pleasure. Thank you. It's a pleasure. Thank you so Really. much. I appreciate that and appreciate to meet you and then Me too. discuss with you about the car. Yeah. It's crazy. Yeah. World is very small. Well, yeah. I never thought I want to know some guy from Hungary. Yeah. Here we are. Yeah. Okay. Yeah. Thank you again. Thank you so much. Thank you. You just made my day. Thank you. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Flotta kezelés a Mindcar Market Kft-től. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője.
Gumigyártó. Az út, ami összeköt. Gumihotel gumiszerelés a Grand Gumi Kft-től.